Hölgyeim és uraim! Cézár barátom ma megiszta a szivárványkoktélt, ami 3 szarnak a keveréke. 3 ritka nagy szarnak! Csak szó csak doktor Mr. Professzor Cézár! És utódni professzor, támadj! Mehet, figyelj, vedd! Az már nem fér bele. Azt a Ruska megiszta. Ez a fél szivárvány. Ez eltűnt egy színe, elropták. És most a szivárvány. Húzd oda! Gyerünk! Szép volt! Ez volt utolsó. Amúgy egy kétszínű szivárvány sem olyan. Hölgyeim és uraim! Újabb jelentkező van a szivárvány koktélunkra. Ki lehet az? Közelít nyomni a szivárványra. És vissza rám. A jelentkezőnk maga Sensei bácsi. Ciao! Buongiorno! Ciao! Bravo! Buonasera, signorina! Húzóra, egyben. Gyerünk! Pihenni is kell, gyerünk! Bravo! Bravissimo! Marad! 2-1. Üdvözlöm Önöket a Szivárvány széria 3. adásában. Nézzék meg a szokásos 3-as szivárvány helyett. Most megspékeljük a dolgot a Black Mambával. Nem mondja! Kedves játékosunk, Sanci Gábor. Ismert a játék. A pirosra kell ráönteni a többit. Ó, buongiorno! És indul a játék. Bravo! Hagyja helyet a kéknek is! Csenzo, külön kéne A kéket is már meg kell inni. és húzóra. Nézzük! Hopp! Húzzad. Húzzad, buongiorno! Kéket is! Buonasera! Navazda! Bravo, Cenzo! Bravo! Üdvözlöm kedves nézőimet! Újból a szivárvány műsorban itt. Tidim! Vedd már közelről. És most egy külön kiadás. Az a neve, hogy színes szivárvány. Az eredeti 3-as szivárvány most megspékeljük egy sárga színnel. És a játékosunk nem más, mint Zoltán, ha hangosan énekel. Itt velünk Zoltán hangosan énekel. Szervusz Zoltán hangosan énekel. Tessék, a piros, tudod a játékszabályokat a pirosba kell önni. Perfetto! Buongiorno! Cinque Cenzo! Jó! És húzóra! Bravo! Bravo, perfetto! Ez már nem. Bravo, perfetto! Én most nem vagyok vége. Olyan megy. Buonasera! Minket az 5. évad a szivárványban. És ez külön kiadás, mert ma az operatőrünk bevállalja, hogy megiszta a 3-as szivárvány. Jó, vissza rám. A játékosunk nem más, mint Ackermann Tamás. Woody Allen! És a Woody Allen! Buonasera! Ismeri a játékszabályokat, a pirosba kell önteni. Ciao! Gyerünk! Ciao! Időre megy! És egybe. És hopp! Ez nem az, te kólátok. Üdvözlöm Önöket a szivárvány 6. évadában. Seicento! Nézze meg a szivárványt. Mai játékosunk nem más, mint Albus Dumbledore professzor. És kezdhetjük. Gyerünk már vele. Isten, a játékszabályokat tudod. Keresi a faszom, bazd meg! Micsoda? Bele fog félni, és apa! Jó, és húzóra, gyerünk Dumbledore. Arra! Hopp! Capitulatus! Üdvözlöm Önöket a szivárvány 7. évadában. Ma ismét egy külön kiadásra jelentkezünk, mert egy visszatérő vendégünk fog játszani. Maga César Jackson, professzor úr! A góliát. Isten a játékszabályokat. Buongiorno! Pirosba kell öntened. Rendben. És indulhat az óra. Somewhere over the rainbow.
húzóra! Nehogy eltörjön véletlenül el. Egy-két rá! Hopp, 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 hopp. Ez nem semmi. Üdvözlöm Önöket a Szivárvány 8. évadában! A mai játékosunknak egy külön kiadással kedveskedtünk, mert jégkockákat raktunk a Szivárvány koktélt. A mai játékosunk nem más, mint Daniel, a.k.a. Mr. Biceps! Gyerünk Daniel, ismerd a játékszabályokat! A pirosba kell hozzá! Üdvözlöm Önöket a Szivárvány 9. évadában. A mai kiadás egy... Várjál, a mai műsor egy külön kiadás lesz, mert ma a magyar Justin Bieberrel találkozunk. Aki nem más, mint a buzifejű Puskó Dániel! Köztesök, köztesök. Viszont a játékszabályokat a közösség öntet. Figyeljetek meg! Ez nem semmi. Üdvözlöm Önöket a Szivárvány 10. évadában, ez könnyű mutatni. A mai játékosunk nem más, mint Mr. Cenzo, Mr. Dolce Vita, az olasz volt, nem tudom mit jelent. Itt van ő, Mr. Cenzo Dolce Vita! Ciao ragazzi, ciao, ciao, ciao. Ismerd a játékszabályokat, a pirosba kell önteni a kész. Aha, jó. Szemüveg föl! Sí. Voltam benne! Szemüveg föl! Sí. Buongiorno és... Most señorita! Húzóra! És igen! Dolce Vita, ez nem semmi! Jó napot kívánok! Üdvözlöm Önöket a Szivárvány 11. és egyben utolsó évadában! A mai műsor egy külön kiadás, mert vendégünk nem más, mint... Ó, te vagy az, ne is itt vagy. Én! Ismered a játékszabályokat! Meg kell inned ezt 3-szor! Ne csinálj. Pirosba kell önteni, te hülye. Kérem a zenét! Ez nem sem! Üdvözlöm Önöket a Szivárvány 12. évadában, ahol külön kiadás lesz. Na, maradj meg. Külön kiadás, itt a Szivárvány. Igen, külön kiadás, mert egy lány vendégünk következik. A mai vendégünk nem más, mint Flóra egyenesen. Oh, bravo! Szemek. Jó. Ajjaj. Semmi baj. Szemek. Szemekbe csak szabad. Igen. Kancsalics. Ismertetem a játékszabályokat. Megfogod a kettőt és egybe beleöntöd a középsőbe, a pirosba kell önteni. Igen. Gyerünk. Jó, abba. Nézzük. Ó, csodálatos. Ez a gyorsaság. Húzóra! Igen. Húzóra! Hopp. Van egy második lehetőség. Igen. Külön kiadásról egy lányban. Az a baj, Kettőt! ugyanígy jártam azt, hogy összekevert valaki valaki. De ez jó, ez koktél. Mindenki megcsinálta. Mindenki megcsinálta. Legalább idáig. 11-en megcsináltuk! Mindenki. Hopp. Gyere, még egy kicsit. De Ocsa, húzd le, Ocsa. Ez semmi, bazd meg! Hopp. Ez sem. Ez a nem semmi, bazd meg. Ez nem sem. Megy. Hölgyeim és uraim! Ez most külön kiadás. Az a gond, hogy a 12. évadban megbukott a Szivárvány, mert valaki megbukott a Szivárvány teszten. Nem itta meg 20 óra a 3 Ki volt az? Ekkor következik a hirtelen halál. A hirtelen halált látod csak a következő műsorunkban. Jó! Jövő héten!
Üdvözlöm Önöket! Ez itt a szivárvány utolsó és egyben legutolsó különkiadása. A mai műsorban nem. Ott vannak a nézők, de ne az a törődj. Utolsó műsorban a televíziózás történetében eddig hihetetlen fordulat állt be. A versenyző nem itta meg a szivárvány koktélt. Ez hallatlan. Ezért a mai műsorban az eddig szereplő játékosok felett megisztak szivárvány koktélt egyben. És most én kezdem, mert én vagyok a műsorvezető, és egyben az agyszülete az egész műsornak. Rám nézzük. Szivárvány Ultimate Edition. Let's go, nigga! Be lehet ide szállni. Várjál, Ultimate Edition, figyeld, még tart. Törlést! Jó bazd, te hány lőttél? 8-ra. Mi meg 6-ra. Ultimate Edition! Nézzük! Melyik a kérdés? Tessék az élőadás! Ez egy hé, testvéreim, Animus Edition van! Mert! Hogy jól a pihenrel, vigyázzék meg a magyarok. Következő! A magyarok azok ott vannak, ugye? Magyarok azok nem itt vannak. Írás nyelve. Sanyi, igyad már! Következő gyorsan! Tapsoljatok meg! Majdnem! Tapsoljatok! Elbicsél, nekem sikerült! Nál is van! Don't stop the music! Hopp! Nem semmi! Megjelentkező játékos! Utolsó, gyerünk Zoli! És meg! Hopp! Várjál, szemüveg! Most Jó! nem semmi. És most a kedves... Ez nem semmi! Te jössz! Ez nem semmi! A kedves operatőrünk fogja lehúzni. Tessék, uram. Hopp! Hát szép volt. Sajci, te jössz! Na itt a megmegoldása. Ez nem semmi! Ez a nem